A békéért vonultak az utcára a nők a belorusz fővárosban az elnökválasztás óta tartó tüntetés sorozat 21. napján. A menet idejére lezárták a metroállomásokat Minszkben, azon az útvonalon, ahol elhaladtak a nők. Vagy virágokkal, vagy transzparensekkel a kezükben azt hirdették, hogy az erőszak ellen vannak, és a politikai foglyok szabadon bocsátását kérik, a rendőri brutalitás büntethetőségét, új választásokat és szabad médiát. A belorusz hatóságok visszavonták több külföldi újságíró akkreditációját. A BBC, a Radio Liberty és az AFP is megerősítette, hogy munkatársai nem tudósíthatnak az országból. Az augusztus 9-e óta tartó tüntetések alatt a rendőrség 7000 embert vett őrizetbe. Gumilövedékeik, villanógránátjaik és gumibotjaik több száz embert sebesítettek meg. Az Európai Unió, az Egyesült Királyság, Svájc és Amerika már elítélte Belarusban az aránytalan erőszak alkalmazását.